Sziasztok! Charlie vagyok, és ez itt az e-cigi tesztek. Ebben a videóban ezzel az incurka-pincurka kis dripkazánnal fogunk megismerkedni, ami a Phoenix V2 névre hallgat. Nézzük meg közelebbről. Mindenféle csicsa és doboz nélkül érkezik, így driptippestől, de driptip nélkül így 15x26 mm, menet nélkül természetesen, tehát így maga a kazán 15x26 mm. Kazánpalást ez megfelelően tart, tehát ezt így kézzel nem igazán lehet lehúzni. Ja, nézzünk egy modot. Így néz ki a történet. Nekem a levegőző furat pici, tehát jobban megdolgoztatja az embert, valaki ezt szereti, neki ez tökéletes lesz, egyébként egy kis fúróval simán ki lehet tágítani, hogyha nagyon úgy akarja az ember. Megnézzük, akkor itt van a két ógyűrű, ami miatt az előbb nehéz volt tartani, de ez előnyére is válik, hiszen oda állítjuk be a levegőző furatot, ahova szeretnénk, illetve a megfelelő tartást ezt biztosítani fogja. Gyárilag egy 2,4 ohmos tekeréssel jön talán, azt én gyorsan kidobtam a francba, és megtekertem rá ezt a mikrokoil, de most akkor tekerünk egy újat majd, és megnézzük, hogy lehet ezt üzembe helyezni. Nézzük. Rátekerem a modra, itt talán egyszerűbb lesz. Ezt most egy darabig félre is tehetjük. Amit használok hozzá, az egy 0,32-es kantál. Ennek 18 ohm per méter az ellenállása. Szép vastag, merev. Kicsit egyenesítünk rajta. Ebből tekerek egy 3-as fúrószárra, körülbelül egy olyan 7-8 menetet. Szorosan egymás mellé. 3, 4, 5, 6, 7. Lehúzzuk. Ez kicsit szétrúgja magát. Most azt is lehetne játszani, hogy összefogom egy csipesszel, és rámelegítek. De most azt mutatom, hogy lehet ezt megoldani melegítés nélkül. Ezt itt lecsípem. Fogom, és bekötöm. Hosszabbikkal kezdem alul. Ami kicsit nehezebb így, hogy kézben tartom. Ilyenkor, ha ezzel kész vagyunk, akkor fogjuk a lábakat, elhajtjuk, visszarakjuk bele a fúrószárat, és megfelelő helyre szépen
oda feszítjük. Úgy. Felesleget lecsípjük. És most jön a lényeg, megnézzük, hogy hogy ízzik. Nem az igazi, igazítunk rajta egy picit. Úgy, és fölízzik, és ahogy fölízzott, összenyomjuk a csipesszel. Picit úgy tartjuk. Elengedjük, megint izzítunk. Már jobb. Megint rányomunk a csipesszel. Szépen azért, mert ő fölmelegedett, és utána hagyjuk kihűlni, úgyhogy össze van szorítva, ezért úgy is fog maradni. Megint ráizzítunk. Próbálom úgy, hogy ti is lássátok. Már majdnem jó. Úgy, ez így jó is lesz. Most jön a lényeg. Veszünk egy kis drótdarabot, ami lehet akár egy előző tekerésből megmaradt kis húzaldarab, vagy ha nem, akkor lecsípünk egy picit. Itt van ez a drótdarab, ezt egy U alakban meghajlítjuk. Ennyi. Lecsípek egy körülbelül ekkora darabot. Majd ezt az egyik végénél szépen befogom a drótba, és így meghajlítom. Fogom, és áthűzöm a tekerésen. Ahogyni. Szépen áthúztuk. Miután ez átjött a drótot, kivesszük. Eligazgatjuk az üvegszálat, ahogy éppen nekünk jó. Egy picit föl szoktam borzolni, hogy az aljáról fölszedje a kondenszt. És megnézzük, hogyha csöpögtetünk rá egy kis löttyöt, mit fog tenni. Miután eligazgattuk az üvegszálat a tekerésben, megnézzük, hogy hogy működik élesben. Na, jónak néz ki, kupakot rátesszük, beigazítjuk a levegőzőt. Jó ez minden, hogy mindjárt megnézzük élőben. Miután összeszerettük, nézzük meg, hogy muzsikál élesben a kis Phoenix. Először egy oldalkapcsolós móddal, 18650-es aksival.
Nem rossz, de szerintem ez lehetne jobb is. Megnézem egy varivat készüléken, hogy mondjuk mit tudunk belőle kihozni. 8 watton. Jobb már az íze. Teszem hozzá, semmi extrém, tehát egy másfél ómos tekerés az, ami zenél benne. Menjünk följebb 9 wattra. Még egy kicsit adjunk neki. Nem rossz az íze. Nézzük pro és kontra. Kontra. Kezdjük azzal, mert mindig jobb túlesni rajta. A levegőzése szerintem attól függetlenül, hogy a lyuk méretével semmi gond nincs, szerintem egy picit alulra került. Nagyon mélyre kell tennünk a tekerésünket, hogy a levegőző furat pont ránézzen, és igazából ezen javítani sem nagyon tudunk, mert mit csinálnánk, ezt betömjük és fúrunk egy másikat a palást föntebbi részére. Hát nem igazán szeretnék azzal szórakozni. Hogyha sikerül egy jó tekerést az alján elhelyezni, akkor viszont szép gőzt tud termelni. Pozitívum számomra a mérete. Szeretem ezeket a pici drip kazánokat, könnyen fölmelegszenek. Nincs azzal gondunk, hogy hirtelen ezt a rengeteg levegőt át kell szívni, még az, ami a kazánban van. Tetszik a kialakítása belülről, akár hogyha széles drippünk van, azon keresztül is át tudunk csöpögtetni, de hogyha levesszük a drippet, akkor meg aztán végképp bárhova rá tudjuk pöttyinteni a löttyünket a tekerésre, illetve a vattára, vagy üvegszára, vagy bármi másra, amit belerakunk. Összességében nem rossz kis kazán, bár mondom, ami engem legjobban zavar, az a levegőzése, ettől függetlenül egy próbát bárkinek megér. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót. Sziasztok!